Mai tesztünk alanya az SRC-től, a harmadik generációs SR4-ből is a taktikák elvén változott. Itt egyébként mondja, hogy a nunchaku formájú mini tájpaksit kell berakni, mi nem azzal fogjuk használni, hanem egy 7,4 volt 1100-as buffer tube lipóval. Mégis a generáció 3 az annyit tesz, hogy keresem a feliratot, 8 mm-es, tehát a belső felszereltségére utal, 8 mm-es golyós csapágyazott gearbox van benne, csapágyazott dugattyúfej, csapágyazott rugóvezető, dupla ógyűrűs dugattyúfej, dupla ógyűrűs hengerfej, ógyűrűs légfúvóznózi. Tehát eléggé fújos a belseje. Most amit kapunk hozzá, ugye maga a puska, itt van a leírása. Szokásos figyelmeztetések, amiből üztem egy kis tréfát a boltban. A típusváltozatok. Ez meg milyen rosszabb. Atya úrég. Jó, nem kell nekünk. Leírások, verziók, hangtompítós, hogyan rakjuk be a akkut, különféle tusás változatokba, grainstockban és így tovább. High-cap tárnak a feltöltése, high-cap tár feltekerése, fegyverbe helyezése, hoplat beállítás, irányzékok beállítása. Hát azt hiszem megjöttek a seregélyek is. Igen, és most jön egy ilyen troubleshooting rész, ami általában nincs benne különféle felhasználói kézikönyvekben, például M-szériánál a kusaruk. Nem időzünk itt sokáig, mert igazából nem a manuál a lényeg, és ezt mindenki át is nézi, mint egy nagyon részletes robbantott tábla arról, hogy milyen alkatrészek vannak a fegyvereinkben, illetve a alkatrészt, ezt egy kicsit félreteszem. Ugye jár hozzá egy 300-as hiker, 2 darab, ez egy grainstockos verzió, 2 darab tusatal, egy mérési jegyzőkönyv és egy 120-as rugó. 2 rugóval kapjuk az eleget, egy M100-ossal, ami be van építve. Ezt le is fogjuk kronózni, illetve lehetőséged van berakni a hozzáadott 120-as rugót is. Illetve jár még hozzá egy irányzékállító eszköz, szerszám és 100 darab SRC BB, ami általában a hozzáadott BB-khez képest jó szívvel felhasználható. Cimákhoz, meg B-Boyshoz, meg a többihez adott BB-t nagy évben tanácsolt elbeépíteni, mert eléggé rossz minőségek is tönkretehetik a belső csövedet. Jó, kiveszem az öleget, és azzal folytatjuk tovább. Ő itt tulajdonképpen egy klasszikus M4-es, annyival megfejelve, hogy hátra van vezetékelve, és egy grainstock tologathatóvá támasztja hozzá, ami 6 pozícióban rögzíthető. Az arctámasz része egy kicsit durvábban van textúrázva. Az összes műanyag alkatrész anyaga, így a grainstock is üvegszálas poliamid, pisztoly markolat is az, illetve az előagy. A grainstocknak a talpa gumi és műanyag, a vállathoz támaszkodó része az gumi, a többi az műanyag. A grainstock állítólag egyszerűen nyitható, ezt a 2 fület, mint a kávéjánál összenyomod, és hátra kijön az egész. Ha a puska minitamiya csatival van felszerelve, akkor nem tartozik, ezt külön kell megvásárolni, és mint említettem, vagy nem említettem, a nunchaku, tehát a 2 vagy 3 ágú grainstock aksikból a mini-type cellákból összerakott fér bele,
a nagyobb már nem, illetve a szokásos lipók, amik beleférnek a váltámasznak a csövébe. Tovább haladva, a fegyver Tokyo alumínium, elég szép megmunkálás, a apróságok rajta, a tárakasztó, az árakasztó imitáció, a tűzváltó, a túloldalon elvileg a forward assist, ami egyébként szintén csak dekoráció, acélból készültek, mint ahogy az első háromszög irányzék is. A puska többi fémalkatrésze alumínium. A kezelőszervek úgy működnek, mint az átlag M4-esen, ugye a jobb oldalon a tárkioldógomb, bal oldalon a tűzváltó, illetve a billentyű. A maga különféle jelölések elég szépek, kontúrosak, nincs elmosódás. Úgy magán a fegyverem is nagyon szép, minden fémalkatrész, illetve minden műanyag alkatrésznek a kidolgozása, nem látható sorja, nem látható öntési pontatlanság, és az összeszerelés minősége is példás. Nagyon erős, masszív, jó kézben fogni, jó tartani. A leszethető hordfogantyúnak a része a magasságában és oldalirányban állítható nézőke, illetve ennyi. No. A hopapot jó szokás szerint a felhúzókar, egyébként a felhúzókar is acél, hátrahúzása után a félrehúzódó zárimitáció alatt találjuk hagyományos M4 3 fogaskerekű hopáp. Azt kell mondjam, hogy az átlag M4-jel ellentétben ez a hopa és a gumit is ideértve már dobozból is nagyon jó, pontos lőképet eredményez. No, igen, ja, mágnest elfelejtettem, szóval mágnes. Hopp, elnézést, a forward assist az nem acél, de a tárkioldó szerkezet az már az. A háromszög irányzék az. A cső az alu. A túloldalon megfordítva a dolgot. Ugye, tárakasztó, zárakasztó, látszik is, hogy megemeli a mágnes, illetve a tűzváltó. Háromszög irányzékot mutattam. A motorja egy neodín mágnessel felszerelt nagy nyomatékú motor, ami erősebb rugóknak is garantálja a gond nélküli felhúzását. Általában ezt úgy szoktam demonstrálni, hogy fogom a fegyvernek a fémtárját, amennyiben fémtárja van, és megpróbálom vele fölemelni. Mint látható, a levegőben tartja az erős mágnes a tárat. Pillanat. Szóval akkor nagy nyomatékú motornál tartottam, és végül is lényegében elmondtam a lényeges dolgokat a puskáról. Akkor most egy kicsit nézzük meg közelebbről, hogy eltessétek rajta a szemeteket. Érdekességképpen M4 hosszúságú 6,05 mm belső átmérőjű, nevezhetjük Pretzelnek, van alaphangon felszerelve. Mint említettem, a hopap rendszere dobozból is elég pontos. Én nem bántam M kategória, és én azért M4-nél elég igényes vagyok a pontosságról. Van egy KVA SR10-esen, illetve egy GMP Zentry magpulom. Utóbbinál sajnos csőcserére, hopap, gumicserére, meg számos egyéb dolognak a cseréjére volt szükséges, mire úgy megütötte azt a szintet, amit én szeretek egy M4-nél, illetve egy airsoft fegyvernél. És bevallom az őszintét, ahogy ezt elnézegettem, ez is egy birtoklási vágyat váltott ki bennem. Belenéztem, érdekes módon egyébként a csövéhez képest, a csőhosszához képest egy feketére festett telihenger van benne, ami egyébként nem volna indokolt.
de igazából, ahogy az előbb kronóval méregettem, az M100-as sugóval elég jó teljesítményre képes a cucc. Aj, basszus, egy hernyó! Hogy a retekbe került ez ide? És én megfogtam. Iporka mindenhol. Ahogy láthatod, a gáz visszavezető imitáció is megvan. Elég részletes és tényleg nagyon szépen kidolgozott replika, ami szerintem nagyon jó hopappal van megáldva a dobozból, tehát igen jól használható már alaphangon, nem kell hozzá nyúlni. Különösebben. Jó. Akkor belegyömöszölöm és be fogom mérni. Egy pillanat türelmet. A Magpul emagját fogjuk használni a teszthez. És csinálunk egy pár kompatibilitást is. Belepróbáltam az A-rész normál stanag midcapjeit is, illetve a Real Sword féléket gond nélkül belemennek. Jó, akkor a szokásos kronézás. Jó. M100-as rugó 358,4. Ez beállított hopakkal értendő. 357,4. A webshopban szereplő 330-es vagy 310-es érték, tehát akkor ennél több M100-as rugóval is. Én igazából úgy gondolom, hogy ezzel a teljesítmény bőven jól játszható ez a puska. 360,6. Gardner 20-as BB-t használunk a méréshez. 358,4, tehát még elég konzisztens is, nem szólnak a lövések értékei. Ezért lehet olyan pontosan, mint pontos valójában. Mérjük egy sorozatot 7-4-essel, bár ez ugye nem arról híres, hogy nagyon meghajtja a puskát. Hetes 168 lövés per perc a 7,4-es likóval. Ez nem rossz érték, különösen, hogy ez nem egy nagy sebességű, hanem egy nagy nyomatékú motor. Oké, köszönöm a figyelmet. Ha valamit kihagytam, azt pótolni fogom. Iratkozzatok fel, lájkoljátok. Köszi szépen!